Az unió következő vezetőiről döntenek Brüsszelben. Orbán Viktor az informális csúcs előtt az olasz miniszterelnökkel is egyeztetett. Készenlétbe helyezni nukleáris fegyvereit a NATO. A szervezet szerint erőt kell mutatni az oroszokkal és Kínával szemben. Elkezdődött a bozott tűzszezon Kaliforniában. Rövid idő alatt már is leégett 12 ezer hektár, a lángok gyorsan terjednek. És itthon a hőség mellett nagyon erős UV-sugárzás várható a következő napokban. A szakemberek napvédőkrémet javasolnak mindenkinek. Ez a híradó 7:30-kor, az M1-en. Rapp Ferenc vagyok, jó estét kívánok! A következő uniós ciklus uniós vezetőiről tárgyalnak Brüsszelben a tagállamok vezetői. Az állam és kormányfők informális találkozóján várhatóan előzetes döntés születik arról, hogy ki legyen az Európai Bizottság, az Európai Tanács és az Európai Parlament elnöke, és hogy ki legyen az unió kül- és biztonságpolitikai főképviselője. Az esti csúcs előtt Orbán Viktor miniszterelnök négy szemközti megbeszélést folytatott Giorgia Meloni olasz kormányfővel. A tárgyaláson értékelték az európai parlamenti választások eredményét, egyeztettek az európai jobboldallal kapcsolatos politikai kérdésekről, az állam és kormányfőket tömörítő európai tanács előtt álló feladatokról, valamint a magyar EU elnökségi tervekről is. Orbán Viktor a nap folyamán Mateusz Morawiecki korábbi lengyel, valamint Janez Janša korábbi szlovén miniszterelnökkel is tárgyalt. A megbeszélések témája az európai jobboldali erők összefogása volt. De már is kapcsolunk Brüsszelbe Baracka Eszterhez a további információkért. Szervusz, jó estét kívánok! Várhatóan kik lehetnek a következő vezetők az EU-ban? Jó estét kívánok! Ennek a mai estének az a célja, hogy az Európai Unió tagállamainak a vezetői politikai megállapodásra jussanak a következő ciklus intézményi vezetőiről, és ehhez meg kell találniuk legelőször is a politikai, a földrajzi, illetve a nemek közötti egyensúlyt, valamint tiszteletben kell tartaniuk a választói akaratot. Ennek megfelelően az Európai Bizottság elnöki tisztségére a jelenlegi vezető Ursula von der Leyen a legerősebb, legesélyesebb, ő a legerősebb a választáson győztes európai néppárt jelöltje. Az Európai Tanács elnöki tisztsége a szocialistáké lehet, és itt Brüsszelben készténként kezelik, hogy erre a tisztségre az esélyes jelölt a tavaly korrupciós ügy miatt lemondásra kényszerült portugál miniszterelnök António Costa lehet. Az uniós kül- és biztonságpolitikai főképviselő pedig a liberális észt miniszterelnök Kaja Kallas lehet. Ma tehát az a cél, hogy megállapodjanak, és tulajdonképpen a nyilatkozatokból az derül ki, hogy maguk a vezetők is erre törekszenek. Sokat mondó és bizakodásra ad okot, hogy a hétvégén állítólag Emmanuel Macron, Olaf Scholz és Giorgia Meloni is egyetértésre jutott Olaszországban arról, hogy Ursula von der Leyent hajlandók támogatni a bizottság elnöki posztján, de hát természetesen ez nincsen kőbevésve. És az is nagyon fontos most, hogy Macron és Scholz annyira meggyengült a választáson, hogy várhatóan egyikük sem fog időt húzni és újabb nevet bedobni. Ettől függetlenül a versenyt nem lehet lefutottnak tekinteni, bárki bármikor bedughatja a botot a küllők közé, és miután ezeket a tisztségeket csomagban kezelik, ezért, hogyha egy valaki bukik, akkor minden borulhat. Egy biztos, hogy akár lesz ma egyesség, akár nem, ez ma még nem lesz hivatalos, csak jövő héten a csütörtök-pénteki uniós csúcson válhat azzá. Illetve az is biztos, hogy amint megvan az egyesség, itt az M1-en is beszámolunk róla. Baracka Eszternek köszönjük szépen! Magyarország garanciákat kapott a kárpátaljai magyarok jogaival kapcsolatban, közölte a Fidesz európai parlamenti képviselője. Bocskor Andrea szerint így elhárult az akadály az elől, hogy Ukrajna elkezdje az Európai Uniós csatlakozási tárgyalásokat. Mint mondta, Ukrajna elfogadta annak a 11 pontnak a végrehajtását is, ami elsősorban az anyanyelv használatra és az anyanyelvi oktatásban fennálló problémák megoldására vonatkozik, és vállalja, hogy az alkotmánynak megfelelően fogja kezelni a kisebbségi jogokat. Magyarország mindvégig kitartott emellett az álláspont mellett, hogy a kisebbségi jogoknak szigorúan be kell kerülni a csatlakozási tárgyalási keretbe, és ez az alapvető feltétele annak, hogy Ukrajna előre léphessen, és ezért amennyiben Ukrajna nem teljesít, ezért bármikor meg tudjuk állítani ezt a folyamatot.
A NATO-nak láthatóbbá kell tennie nukleáris elrettentő arzenáját az Oroszország és Kína részéről érkező fenyegetés miatt, ezt közölte a szövetség főtitkára. Jens Stoltenberg egy brit lapnak arról beszélt, már folynak a tárgyalások a tagországokkal olyan rakéták készenlétbe helyezéséről, amelyek most még a tárolókban vannak. A Kreml szerint Stoltenberg bejelentése ellentmond a hétvégén Svájcban tartott békekonferencia záró dokumentumának, aminek egyik sarokpontja az volt, hogy az orosz-ukrán háborúval kapcsolatban elfogadhatatlan a fenyegetés a nukleáris fegyverekkel. A NATO-nak elrettentésül készenlétbe kell helyeznie és meg kell mutatnia a nukleáris arzenáját, ezért tárgyalásokat folytat az atomfegyverek telepítéséről a tagországokkal, közölte a NATO főtitkára a The Telegraph-fel, amiről a Magyar Nemzet írt. A lap szerint Jens Stoltenberg kiemelte, a NATO-t egy veszélyesebb világra kell felkészíteni, és erőre van szükség válaszul az orosz, illetve a kínai fenyegetésre. A Kreml szóvivője szerint a NATO főtitkárának kijelentése ellentmond a hétvégi svájci békekonferencia záró dokumentumának, és komoly következményekkel járhat. Amiről Jens Stoltenberg beszél, az nem felel meg a svájci konferencián elfogadottaknak. A közlemény elfogadhatatlannak nevezi az ilyen retorikát. Ez nem más, mint a feszültség újabb fokozása, mondta Dmitrij Peszkov. A nukleáris fegyverekkel való fenyegetés vagy azok használata az Ukrajna ellen folyó háborúval összefüggésben elfogadhatatlan. Egyebek mellett ez a mondat szerepel a hétvégén Svájcban tartott békekonferencia záró nyilatkozatában. A dokumentumot a 93 résztvevőből 81-en, köztük Magyarország és az Európai Unió írta alá. Fontos, hogy minden résztvevő kiállt Ukrajna területi integritása mellett, és sikerült megtenni az első lépéseket a béke felé, közölte az ukrán elnök. Háborúban állunk, és nincs időnk elhúzódó munkára. A béke felé való elmozdulás gyors cselekvést jelent, az előkészületek hónapokat vesznek igénybe, nem éveket, mondta Volodymyr Zelenszky. It was not a peace negotiation. Ursula von der Leyen szerint viszont Svájcban nem béke tárgyalás volt, mert Vladimir Putin nem gondolja komolyan a háború befejezését. Az Európai Bizottság elnöke szerint hosszú út vezet a békéhez. The path to real peace. A valódi békéhez vezető út türelmet és elszántságot igényel, és mi mindig is azt mondtuk, kedves Volodymyr, hogy végső soron Ukrajna fogja meghatározni az igazságos béke feltételeit. Fogalmazott Ursula von der Leyen azon a rendezvényen, amire Oroszországot meg sem hívták. A svájci külügyminiszter szerint a következő csúcs találkozón már tárgyalóasztalhoz ülnének a két keleti nagyhatalommal, Oroszországgal és Kínával is. Elképzelhetőnek tartom, hogy egy ilyen konferenciát még az amerikai választások előtt megszervezzenek. Ez a szervező államok, Ukrajna és a nagyhatalmak hajlandóságától függ, mondta Ignácio Cassis. Úgy tűnik, hogy felszólították Ukrajnát arra, hogy közvetlenül tárgyaljon Oroszországgal. Svájcban a nyugati hatalmak elkezdték kiépíteni azt az alapot, ami mentén később elindulhatnak a béketárgyalások. Erről beszélt az Alapjogokért Központ elemzője az M1-en. Koskovics Zoltán szerint nagy kérdés, hogy Kijev hajlandó lesz-e tárgyalni Moszkvával. Kedvező béke nincs Ukrajna számára. Jó, a valóság talaján maradunk, akkor a helyzet az, hogy Ukrajna ezt háborút elveszítette. Valamilyen fajta vesztes békét kell majd kötnie, de van nagyon rossz, kevésbé rossz, és még kevésbé rossz. Hogyha a legkevésbé rossz békét akarja Ukrajna megkötni, akkor mindenképpen tárgyalnia kell majd. A háború kezdete óta az Egyesült Államok 74 milliárd dollárral támogatta Kijevet. Áprilisban egy további 60 milliárdos támogatást kapott zöld utat, szombaton pedig még egy 1,5 milliárd dolláros segélycsomagot is bejelentett Washington Kijevnek. Zelenszky valószínűleg a legjobb üzletkötő minden politikus közül, aki valaha élt. Minden alkalommal, amikor az országunkba jön, 60 milliárd dollárral távozik, reagált Donald Trump. A korábbi elnök azt mondta, ha újra választják, véget vet ennek. Újabb sikeres előrenyomulásról számolt be az orosz hadsereg Kelet-Ukrajnában, a kijevi védelmi erők szerint azonban sikerült feltartóztatniuk a támadásokat. Közben Észak-Korea bejelentette, hogy holnapra várják Vlagyimir Putyin orosz elnököt, aki a szomszédos Dél-Korea szerint fegyverszállítmányokról tárgyal majd a látogatás során.
Német gyártmányú Leopard 2-es típusú harckocsival járőrözik egy ukrán egység a frontvonal közelében. A katonák szerint a nyugati fegyverek nagy segítséget jelentenek az oroszokkal szemben, ugyanakkor arra panaszkodnak, hogy kevés utánpótlást kapnak. A fegyveresek szerint elsősorban lőszerre és légi támogatásra lenne szükségük. Én több harci repülőt kérnék, még azokkal az erőforrásokkal is, amelyekkel most a szárazföldön rendelkezünk, sikerül feltartóztatni az ellenséget, sőt területeket visszavenni, de a levegőben nagyon nagy hátrányban vagyunk, vélekedett egy ukrán katona. Közben folyamatosan járőröznek a hadsereg sorozó tisztjei az ország déli részén fekvő Odessa utcáin, ugyanis nem csak fegyverekből, hanem katonákból is kell az utánpótlás a frontra. Májusban a kijevi vezetés elrendelte, hogy minden 25 és 60 év közötti férfinek regisztrálnia kell egy elektronikus adatbázisba, hogy behívhassák katonának. A toborzók most azok után kutatnak, akik ezt nem tették meg. Azonban többségében olyan férfiakat állítanak meg, akik vagy túl fiatalok, vagy mentességük van. A sorozást kerülők többsége már ki sem mer menni az utcára. Én nem vagyok katona, soha nem fogtam fegyvert, nem hiszem, hogy hasznos lennék a fronton, de tudom, hogy ha besoroznak, akkor egyenesen oda fognak küldeni, mondta egy arcát nem vállaló férfi, aki már csak a kislányával mer kimenni az utcára, abban a reményben, hogy a gyerek mellől nem viszik el katonának. Ukrán jelentések szerint az oroszok a hétvégén Donyeck közelében próbálták áttörni a frontvonalat, a Harkivi régióban pedig két támadást is indítottak, amiket sikerült feltartóztatni. Moszkva közben arról számolt be, hogy Zaporizzsja megyében újabb falut foglaltak el, légvédelmük pedig 10 ukrán drón támadását hatástalanította. Közben az észak-kúrai állami televízió bejelentette, hogy kedden hivatalos látogatásra érkezik hozzájuk Vlagyimir Putyin orosz elnök. A szomszédos Dél-Kúra úgy véli, a moszkvai vezető egyebek mellett lőszerek és ballisztikus rakéták vásárlásáról tárgyal majd Kim Jong-unnal. Szóval szerint korábban már legalább 10 000 hajókonténernyi rakományt szállítottak át Észak-Kúrából Oroszországba. Vlagyimir Putyin a hírek szerint szerdán tovább utazik Vietnámba, ahol kereskedelmi, technológiai és oktatási megállapodásokról egyeztet majd Tho Lam vietnámi elnökkel. Példamutatónak nevezte Magyarország fellépését az antiszemitizmussal szemben Izrael külügyminisztere, akit Szijjártó Péter fogadott Budapesten. Israel Katz a találkozón úgy fogalmazott, bárcsak Nyugat-Európában és a világ többi részén is azt tapasztalná, amit Magyarországon. A megbeszélésen szóba került a gázai konfliktus is, ezzel kapcsolatban Szijjártó Péter kiemelte, Magyarország álláspontja, hogy a terrorizmus fölött győzelmet kell aratni, az izraeli túszokat ki kell szabadítani, és mindent meg kell tenni, hogy a válság ne váljon országok közötti háborúvá. Több ezren vonultak az utcára néhány hete Párizsban, hogy Izrael gázai katonai offenzívája ellen tiltakozzanak. A tüntetők Izrael ellenes jelszavakat skandáltak. A palesztin párti tüntetést a rendőrségnek kellett feloszlatnia. Könnygázt is bevetettek, hogy megfékezzék a tömeget. Április végén Hamburgban tiltakozott több ezer iszlamista Izrael támogatása ellen. A radikális muszlimok világossá tették a Németországgal szembeni ellenérzéseiket is. A kalifátus a megoldás, ez volt olvasható a transzparensek némelyikén. A tömeg többször azt skandálta, hogy Allah Akbar, vagyis Allah a leghatalmasabb. Az elmúlt hónapokban szinte rendszeresek a palesztin párti tüntetések Nyugat-Európa nagyvárosaiban. Londonban például volt, hogy több százezren vettek részt egy iszlamista demonstráción. A többi között ezekről az Izrael ellenes megmozdulásokról is szó esett hétfőn, amikor Szijjártó Péter fogadta Izrael külügyminiszterét. Israel Katz a tárgyalás után arról beszélt, azt kívánja, hogy bárcsak Nyugat-Európában és a világ többi részén is azt láthatná, amit Magyarországon tapasztal. Szerinte ugyanis hazánk példamutatóan lép fel az antiszemitizmussal szemben. Emellett a radikális nézetek elterjedésének veszélyére hívta fel a figyelmet. Izrael most háborút vív a radikális iszlám és a hozzájuk köthető terrorszervezetek, például a Hezbollah vagy Hamas ellen. Mi tudjuk, hogy ami ellen mi most harcolunk, nem sokára ezekkel a terrortámadásokkal kell szembenézzenek egyes európai országok is. Pillanatok alatt radikalizálódhatnak ugyanis a szélsőséges iszlám nézeteket valló közösségek, ezért mi azt gondoljuk, hogy összefogásra van szükség, mondta Izrael állam külügyminisztere. Aggasztó, hogy a nemzetközi szervezetekben is egyre erősebb Izrael ellenesség tapasztalható. Erről beszélt Szijjártó Péter.
A tárcavezető úgy fogalmazott, riasztó, hogy a modernkori antiszemitizmus lángjai egyre magasabbra csapnak Európában és az Egyesült Államokban. Itt Nyugat-Európában nyilvánvalóan ez az egyik következménye annak az abszolút felelőtlen migrációs politikának, amelynek keretében ma már a hangos kisebbség az gyakran felül tudja írni a halk többség akaratát. Magyarországon elképzelhetetlenek az olyan jelenetek, az olyan antiszemita, Izrael ellenes jelenetek, tüntetések, egyetemi lázadások, mint amelyeneket a nyugat-európai országokban vagy az Egyesült Államokban látunk. Itt Magyarországon a békés és biztonságos együttélés lehetősége abszolút mértékben biztosított a zsidó közösség, a zsidó honfitársaink számára is. Szijjártó Péter hozzátette, az emberiség jelenleg a veszélyek korát éli, a világ legalább 30 pontján zajlik fegyveres konfliktus, és ezek között az ukrajnai háború és a gázai válság a legsúlyosabb. Hangsúlyozta, a gázai válság kapcsán Magyarország álláspontja világos, a terrorizmus és a terrorszervezetek fölött győzelmet kell aratni, a túszokat ki kell szabadítani, a civil emberek életét meg kell óvni, és mindent meg kell tenni, hogy a válság ne váljon országok közötti háborúvá. Benjamin Netanyahu izraeli miniszterelnök feloszlatta a hattagú háborús kabinetjét azután, hogy legfőbb politikai ellenfele Benny Gantz kilépett az egységkormányból. A háborúval kapcsolatos döntéseket ezentúl a kormány szűk körben vitatja meg. Hatalmas pánik tört ki vasárnap délután a gázai övezet középső részén fekvő Bureidzs menekült táborban, miután lövedék csapódott be az egyik lakóházba. Palesztin jelentések szerint legkevesebb 9 ember a helyszínen életét vesztette, többeket pedig súlyos sérüléssel szállítottak kórházba az izraeli támadás miatt. Bár az elmúlt hónapokban folyamatosan tárgyaltak a közvetítők egy tartós fegyverszünet lehetőségéről, továbbra is rengetegen halnak meg Gázában a harcokban és a légi csapásokban. Eközben Benjamin Netanyahu izraeli miniszterelnök bejelentette, hogy feloszlatja a hattagú háborús kabinetjét. Legfőbb politikai ellenfele a centrista Benny Gantz, valamint annak szövetségese Gadi Eisenkot egy hete kilépett az egységkormányból. Távozásukat azzal indokolták, hogy a miniszterelnök nem ismertette új tervét a gázai hadműveletekről és a háború utáni újjáépítésről. Benjamin Netanyahu nem tervezi a vészhelyzeti kabinet újraalakítását, ehelyett a döntéseit szűk körben hozza majd meg. Ezt követően pedig kérni fogja a biztonsági kabinet jóváhagyását, akár sürgős esetekben is. A háborús kabinetet felváltja a biztonsági kabinet. A miniszterelnök szerint a háborús kabinet Benny Gantz kérésére jött létre. Most, hogy ő távozott a kormányból, nincs többé szükség erre a plusz kormányzati ágra. A biztonsági kabinetnek az állam felhatalmazást ad arra, hogy a teljes kormánnyal együtt hozzon döntéseket, mondta az izraeli kormány szóvivő. Eközben a hadsereg szóvivője hangsúlyozta, a kabinet feloszlatása nem lesz hatással a hadműveletekre. Eltökéltek vagyunk, hogy legyőzzük a Hamaszt. Tovább fogunk haladni a cél felé, miközben gondoskodunk arról, hogy a humanitárius segélyek eljussanak Gázába, mondta Daniel Hagari. Az izraeli haderő minden nap reggel 8-tól este 7-ig fegyvernyugvást hirdetett a Kelem-Salomi határátkelő környékén, hogy növeljék a palesztin területre érkező humanitárius segélyek mennyiségét. Szakértők szerint Gázában így is csak mélyül a humanitárius válság, nincs elég élelem, gyógyszer és tiszta ivóvíz sem. Hajnali 3-kor indultunk ide vizet tölteni, rengeteget kell gyalogolnunk, hogy vízhez jussunk, de amit kapunk, az is nagyon szennyezett, mondta egy férfi. Izrael azt állítja, hogy az ENSZ nem használja ki megfelelően az időszakos fegyvernyugvást és nem küld elég segélyszállítmányt. A védelmi erők szerint a harcok mellett logisztikai hiányosságok is útját állják a segélyszállítmányok megfelelő elosztásának. Nincs elegendő teherautójuk, nincs elég sofőrjük és nincs elég raktáruk. Ezek mind olyan dolgok, amiken az ENSZ-nek javítania kellene. A háború kezdete óta csak körülbelül 25 új teherautó érkezett a gázai övezetbe, pedig komoly szükség lenne még több járműre. Bírálta a világszervezet tevékenységét az izraeli hadsereg palesztin ügyekért felelős egységének szóvivője. Hétfőn az ország összes nagyobb városában demonstrációkat tartottak a kormány háborús politikája ellen. A tüntetők azt követelték, hogy a zsidó állam mihamarabb kössön fegyverszünetet a Hamasszal, és diplomáciai eszközökkel szabadítsa ki a Gázában fogva tartott túszokat.
A gázai harcok mellett fokozottak az összecsapások az izraeli hadsereg és a libanoni Hezbollah között, ami a zsidó állam szerint komoly eszkalációval fenyegeti az egész közel-keleti térséget. A háborús válság mélyülését az is jelzi, hogy a Vörös-tengeren ismét megszaporodtak a jemeni húszik támadásai a kereskedelmi hajók ellen. Deformálódott fémdarabok és kőtörmelék borítja egy családi ház udvarát Észak-Izraelben, a térséget ugyanis rendszeresen lövi a libanoni Hezbollah milícia. A légitámadások miatt az elmúlt hónapokban több mint 60 ezer ember telepítettek ki a térségből. Sok családból azonban a férfiak otthon maradtak, hogy vigyázzanak a házra, csak a nőket és gyerekeket küldték biztonságos helyre. Ez a helyzet szétszakítja a családokat, vannak párok, akik már a válást fontolgatják. A gyerekek kimaradnak az iskolából, minden családi kapcsolat meggyengült, mondta egy nő, aki szintén hátrahagyta a férjét. A libanoni-izraeli határ mindkét oldalán folyamatosak az összecsapások. A zsidó állam hadserege arról számolt be, hogy a Hezbollah október óta már több mint 5000 rakétát és drónt lőtt ki Izraelre. Az elmúlt egy hétben pedig megszaporodtak a támadások, miután egy keddi légicsapás végzett a síta milícia egy magasrangú parancsnokával. A Hezbollah növekvő agressziója egy olyan helyzet határára sodor minket, ami a háború kiterjedéséhez vezethet, és pusztító következményekkel járhat Libanonra és az egész régióra nézve. A Hezbollah veszélyezteti Libanon jövőjét csak azért, hogy pajzsot tartson a Hamásznak, mondta az izraeli hadsereg szóvivője. A vörös és az arab tengeri hajózási útvonalakon is érződik a válság, ismét megszaporodtak a jemeni huszi lázadók akciói a térségben. Vasárnap a síta fegyveresek két tankerhajó és egy amerikai romboló elleni támadásról számoltak be. A jemeni fegyveres erők két katonai műveletet hajtottak végre a Vörös-tengeren. Az első egy amerikai rombolót vett célba több ballisztikus rakétával, míg a második a Captain Paris nevű hajót támadta több tengeri rakétával, mivel a tankert birtokló társaság megsértette a megszállt Palesztina kikötőibe való belépési tilalomról szóló határozatot. A pilóta nélküli légierő egy harmadik katonai műveletet is végrehajtott, amely az Arab-tengeren a Happy Condor nevű hajót vette célba több drónnal, nyilatkozta a jemeni lázadók szóvivője. A huszik rendszeresen számolnak be sikeres támadásaikról, állításuk szerint már többször komoly károkat okoztak az egyik amerikai repülőgép hordozónak. Az Egyesült Államok haditengerészete ezt cáfolta, sőt közölték, hogy a szóban forgó hajóról támadássorozatot is indítottak a hétvégén a jemeni lázadók radarrendszere ellen. A huszik kereskedelmi járművek elleni támadásai azonban egyértelműen eredményesek, november óta legalább 50 hajót találtak el. Két teherszállítóról a múlt héten ki is kellett menekíteni a legénységet, mert olyan súlyosan megrongálódtak. Harmadik napja tart a hádzsa, a muzulmánok szent zarándoklata Szaúd-Arábiában. A hagyományok szerint a hívők vasárnap a Mekkától 8 kilométerre lévő Mina völgyébe vonultak, ahol szimbolikusan megkövezték az ördögöt. A rekkenő hőség miatt már 14 zarándok vesztette életét, sokan pedig eltűntek. Hívők ezrei vonulnak a szaúd-arábiai Mina városában. Harmadik napjához érkezett ugyanis a hadzs, a muzulmán hívők éves zarándoklata. Vasárnap a Mekkától 8 kilométerre lévő Mina völgyébe vonultak, ahol már második napja kövezik jelképesen a gonoszt. A muszlim hagyományok szerint egy széles kőoszlop falát dobálják meg kisebb kövekkel a zarándokok. Azért jöttem ide, hogy megkövezzem az ördögöt. Ez a második napunk Minában. Úgy érzem, hogy a bűntudatom és bűneim enyhülnek. Béke szállt rám, mondta egy marokkói zarándok. A kövezéses szertartás a mekkai zarándoklat legveszélyesebb része. Már többször történt baleset a hatalmas tömegben. A szaúdi statisztikai hivatal szerint az idén összesen több mint 1,8 millió muzulmán zarándokolhatott el vallásuk szent városába. Az idei ünnepet több tragédia is beárnyékolja. Szombaton 14 jordániai zarándok vesztette életét a 47 Celsius fokos hőségben. Többségük hőgutát kapott. Sokakat eltűntként tartanak nyilván a hatóságok. A rekkenő hőség miatt, aki teheti, napnyugta után végzi az előírt rituálékat. Néhány óra alatt elviselhetetlen lett a hőség, ezért azt tervezzük, hogy a kövezést a naplemente és az esti imák között végezzük majd, nyilatkozott egy pakisztáni hívő.
A mekkai zarándoklat a muzulmán hit fontos pillére, életében egyszer minden hívőnek, aki megteheti, meg kell tennie. A többnapos lelki megtisztulás azonban komoly fizikai teljesítményt is követel a résztvevőktől, akik ilyenkor Mekkától Mina városán át az Arafat hegyig és vissza csaknem 55 kilométeren át gyalogolnak, sokszor 40-45 fokos hőségben. A hatalmas tömegben időről időre súlyos balesetek is történnek. 2015-ben egy hatalmas tömegpánik miatt több mint 2000 ember halt meg. A forróságban már tavaly is több mint 1000 hívő kapott hőgutát. Beadta a kúriánhoz Karácsony Gergely azt az indítványt, amiben a főpolgármester választás eredményének megsemmisítését, valamint a szavazás megismétlését kéri a fővárosban. És nem csak a jelenlegi főpolgármester, hanem kihívója Vitézi Dávid is a kúriához fordult. Ő a 4. és a 7. kerületben nyújt be jogorvoslati kérelmet, szerinte ugyanis ebben a két a DK által vezetett kerületben visszaéléseket követtek el a június 9-i szavazáskor. A Győri Területi Választási Bizottság még pénteken fogadta el Dézsi Csaba András jogorvoslati kérelmét, hogy újra számolják a szavazatokat a város 7 választókörében. A jelenleg hivatalban lévő fideszes polgármester a június 9-i választáson 440-nel kevesebb szavazatot kapott, mint a Tiszta Szívvel a Városért Egyesület jelöltje Pintér Bence. Az érvénytelen szavazatok száma azonban majdnem elérte az 1000-et. Teljesen nyugodtak vagyunk az eredmény felől. Az újraszámolást hétfő reggel kezdték, ahol egy kisebb csoport élén megjelent a TSZV polgármester jelöltje is. Pintér itt közölte, az újraszámolás jogi alapjával nem értettek egyet, de álláspontja szerint az eredmény nem fog változni. A döntés néhány óra leforgása alatt meg is született. Eszerint Dézsi Csaba András a vasárnapi számláláshoz képest 4-jel kevesebb szavazatot kapott, míg Pintér Bence 1-jel többet. Így októbertől a civil szervezet jelöltje irányítja majd Győr városát. Újra számolás jöhet az ország 5. legnagyobb városában, Pécsen is. A bama.hu információi szerint ugyanis a megyei jogú városban a kormánypártok szerint volt olyan szavazókör, ahol kevesebb volt a szavazó, mint az urnákban lévő szavazólapok száma. A lap beszámolt arról is, hogy a DK vezette baloldali koalíció elvesztette a többségét a városban. Elrendeli egész Budapesten a választás megismétlését. Bár Karácsony Gergely, regnáló főpolgármester 324 voksal megnyerte a június 9-i főpolgármester választást, a balliberális városvezető a pénteki újraszámolás előtt és utána is a választás újbóli megismétlését követelte a Nemzeti Választási Bizottságtól. Mindenképpen meg fogjuk támadni a Választási Bizottság döntését. Még akkor is ezt hangoztatta az M1-nek, amikor az NVB újfent őt hozta ki befutóként. Igaz, már csak 41 szavazattal megelőzve riválisát, Vitézi Dávidot. Ahogy ígértem, a mai napon beadtam a kúriának azt az indítványt, amelyben a főpolgármester választás eredményének megsemmisítését és a szavazásnak az egész városban való megismétlését kérem, közölte a jogorvoslati határidő lejárta előtt a főpolgármester. A közösségi oldalán hozzátette, nem azt állítja, hogy bárhol is történt volna visszaélés, hanem azt, hogy sérültek azok a törvényi garanciák, amik kizárnák a választási visszaélést. Több ezer bejelentést kaptunk arról. Vitézi Dávid, aki az LMP támogatásával indult a főpolgármesteri székért, mindenre úgy reagált. A maga részéről áll elébe az új választásnak, bármilyen úton is éri el végül azt Karácsony Gergely. Hozzátette, amennyiben a kúria mégsem adna helyt az új voksolásnak, az újraválasztott főpolgármester a lemondásával bármikor maga is el tudja érni azt. Közben a Nemzeti Választási Bizottság hétfőn kora este elutasította Vitézi Dávid azon fellebbezését, amiben azt kérte, a testület állapítsa meg, hogy a főváros 4. és 7. kerületében olyan vékonyan húzták ki Szentkirályi Alexandra visszalépett fideszes jelölt nevét a szavazólapokról, hogy azzal megtévesztették a választókat. Az ügyben Vitézi Dávid is a kúriához fordult, a jogorvoslati eljárások miatt akár július elejéig is elhúzódhat a fővárosi eredmények körüli vita. Felavatták a Krausz Ferenc Nobel-díjas fizikus vezette molekuláris új lenyomatkutató központ új lézerlaboratóriumát Szegeden. A Nobel-díjas professzor azt mondta, a céljuk egy olyan költséghatékony vizsgálati módszer kidolgozása, ami a betegségek korai felismerésével boldogabb és egészségesebb életet tesz lehetővé.
Műszerek az üveglap alatt. Vizsgálati folyadékok. Modern mérőeszközök és gépek az új szegedi lézerlaboratóriumban. Az első látogatók védőszemüvegben tekinthették meg az új kutatóközpontot, ahol a Nobel-díjas fizikus Krausz Ferenc és csapata dolgozik majd a molekuláris új lenyomat vizsgálatok segítségével azon, hogy már korai stádiumban felismerhetőek legyenek a betegségek. A módszerünk működik és alkalmas arra, hogy a legnagyobb számban előforduló krónikus megbetegedéseket, rák, szívérendszeri megbetegedések, anyagcsere zavarok, légzési zavarok, amelyekben egyébként a világ lakosságának 75%-a hal meg, hogy ezeket a betegségeket ténylegesen a lehető legkorábbi stádiumban ezzel a módszerrel érzékelni tudjuk. A CMF új lézer laboratóriuma, melynek a szegedi Eli Alps ad otthont, Magyarországon az első és a világon is csupán a második ilyen létesítmény. Elsősorban magyar önkéntesek adtak vérmintákat a kutatáshoz. Csak nem 10 000 embert vontak be a programba, a minták elemzéséhez pedig lézerfényt használnak. A folyamat hasonló ahhoz, mint amikor megütünk egy hangvillát, majd hallgatjuk, hogy a rezgések elcsendesednek. A hangvilla rezgései könnyen rögzíthetőek egy mikrofonnal, a molekuláris rezgések rögzítéséhez viszont speciális lézerberendezésekre van szükség. E rezgések összessége adja ki a molekuláris újlenyomatot, ami megmutatja a legkisebb változásokat a vérminta összetételében. Ezt már a betegség profilozás élvonalában című tudományos konferencián mondta a Nobel-díjas professzor Krausz Ferenc. A találkozón további 2 Nobel-díjas kutató, Gérard Murrow kutatóprofesszor és Karikó Katalin professzor is előadást tartott kutató munkájuk legfőbb eredményeiről. Több mint 250 klinikai kipróbálás indult be, ami messenger RNS alapú, és hát ez a mindenféle területen, tehát nem csak a fertőző betegségek, a vírusok ellen, a baktériumok, a paraziták ellen, mint a malária, hanem rák ellen is, ugye többféle ráktípus ellen használnak most vakcinát. A magyar kormány támogatja a magyar Nobel-díjas professzorok munkáját, és a további kutatásokhoz is segítséget nyújtanak egészen 2030-ig. Szerintem a Nobel-díj mindent elmond, amelyet a tavalyi évben Krausz Ferenc professzor úr kapott. Krausz Ferenc professzor úr kutatásait 2019 óta támogatjuk 20 milliárd forinttal, és hát a további kutatási támogatás is 2030-ig biztosított 75 milliárd forint értékben. Magyarország történetének eddigi legnagyobb, hosszú távú orvosi kutatási programjának az a célja, hogy minél előbb kiszűrhessék a kialakulóban lévő betegségeket, mert azokat így nagyobb eséllyel lehet kezelni. Elkezdődtek a középszintű szóbeli érettségik. Július 3-áig több mint 1160 helyszínen csaknem 290 000 vizsgázó ad számot tudásáról. A tételsorok összeállításáról továbbra is egyénileg dönthettek az iskolák. Az idei azonban az első érettségi, ahol a 2020-as nemzeti alaptanterv miatt már új követelmények alapján felelnek a diákok. Már csak jegyzeteit rendezgeti ez az EGRI érettségiző diák az első padban. Ő a következő, aki történelemből felel. Eközben még 4 iskolatársa készül fel a teremben. Elsősorban ugye a forráshasználat, ami fontos a diákok számára, tehát hogy ugye az olvasott információkat hogyan tudja beépíteni. Ezen kívül ugye fontos a szaknyelv alkalmazása, hogy mennyire, hogy úgy fogalmazzak, történelmies maga a felelet. Kihúzta a magyar, lefelől kihúzta a törit. Nem sokára vége az érettségi időszaknak. A diákoknak így az utolsó szakaszra, a szóbelikre kell koncentrálniuk. Ebben az esztergomi gimnáziumban angolból szóbeliztek a végzős gimnazisták. Nekik idegen nyelvű szituációkkal kell megbirkózniuk. Most erre abszolút nem izgultam. Most ez volt észrevehető, tényleg jól éreztem magam, próbáltam így a helyzetből kihozni a legjobbat. Míg az emelt szintű szóbeli érettségi tétel címeit központilag határozták meg, addig a középszintű vizsgák témaköreiről egyénileg az iskolák döntenek. Barátságos légkörben zajlik, és fontos, hogy a középszintű érettségén a tanulók szinte minden esetben a saját tanáraiknál vizsgáznak, ezért ismerős a környezet.
Magyar és történelem érettségén közép és emelt szinten is 50 pontot lehet szerezni a szóbelivel. Matekon középszinten 50, emelten viszont csak 35 pont szerezhető. Az élő idegen nyelv érettségi szóbelién középszinten pedig 33 pontot kaphatnak a diákok. Egy érettségizőnek legalább 12%-ot kell elérnie minden vizsgarészen, hogy átmenjen a vizsgán. Ha valamelyikből nem érik el a minimumot, egyes osztályzatot kapnak. A matek kivételt jelent, hiszen ebből a tárgyból csak akkor kell szóban felelni, ha az írásbelin valaki nem érte el a 25%-ot. Az idei egyébként az első érettségi, ahol a 2020-as nemzeti alaptantervnek megfelelő követelmények alapján adnak számot a tudásukról. Természettudományos tárgyakból, ha valaki fizikát, kémiát választ például, vagy földrajzot érettségi tantárgyként, akkor ott most lehetőség van projektmunkára is. Tehát az úgynevezett gyakorlati kérdések, feladatok, régen a kísérletek, azok most projektmunkával kiválthatók. A szóbeli érettségi vizsgák július 3-áig tartanak. Ez idő alatt országszerte több mint 1100 helyszínen körülbelül 290 ezer feleletet értékelnek a vizsgabizottságok. Elkezdődött a bozott tűz szezon Kaliforniában, már is több mint 12 ezer hektárnyi terület áll lángokban. A tűzoltók nagy erőkkel dolgoznak a természeti csapás megfékezésén, azonban eddig csak a tüzek 2%-át sikerült irányítás alá vonni. A lángok egyre közelednek San Francisco felé is, emiatt a nyugati parti nagyvárosból több száz embert evakuáltak. Lángoló dombokon végzik munkájukat a kaliforniai tűzoltók. Minden erejükkel életüket kockáztatva próbálják megfékezni az egyre nagyobb kiterjedésű bozott tüzet. Ahogy ezeken a felvételeken is látható, az erős szél miatt magasba csapnak a lángok, és nagyon gyorsan terjednek annak ellenére is, hogy a térségben ezúttal nem volt akkora a szárazság. Idén voltak olyan területek, ahol kétszer annyi eső esett, mint általában. Sajnos a növényzet gyorsan ki fog száradni, és utána olajként fogja táplálni a bozott tüzeket, mondta a Los Angeles-i tűzoltó parancsnok. Ennek a domboldalnak a felét már felemésztette a tűz, de a másik oldalán még zöldellő növények várják, hogy lángra kapjanak. Mióta szombaton kigyulladtak az első bokrok, már több mint 12 ezer hektárnyi területet égetett le a bozott tűz, aminek vasárnap estig csak 2%-át sikerült megfékezni. Tűzoltók menetelnek a kaliforniai erdőben. Fejszéikkel már a kánikula előtt próbáltak olyan sávokat kialakítani, amik később segíthetnek a tűz megfékezésénél. Az elmúlt években az elavult járművek gyakran hátráltatták az oltást Kaliforniában, de idén már új helikopterekkel dolgozhatnak. Lecseréljük a régi, a vietnámi háború idejéből származó Bell helikoptereinket újabb Black Hawk modellekre. Már jó ideje leadtuk rájuk a rendelést, eddig 13 darab érkezett. Ezekkel több vizet tudunk szállítani, és éjszaka is tudunk repülni, mondta Dél-Kalifornia tűzoltóságának vezetője. Sűrű fehér füst borítja az eget San Francisco északi részén. A nyugati parti város egyik külvárosából elővigyázatosságból több száz embert evakuáltak, több mint 4000 embert pedig figyelmeztettek, hogy bármikor hasonló utasítást kaphatnak. A térségre az amerikai meteorológiai szolgálat vörös riasztást adott ki. A kaliforniai tűzvő során egyelőre senki sem sérült meg. Több mint 36 ezer embert kellett evakuálni Kínában az árvizek miatt. A délkeleti Fujian tartományban a napok óta tartó esőzések után település víz alá. Több település a víz alá került, a földomlások számos utat elzártak. A hatóságok nagy erőkkel dolgoznak a katasztrófa helyzet elhárításán. Az érintett tartományban narancsfokozatú riasztást adtak ki, a legsúlyosabb helyzetben lévő térségben pedig a legmagasabb vörös riasztás van érvényben. Legkevesebb 15 ember életét vesztette egy vasúti balesetben Indiában. A tragédia a nepáli határ közelében történt. Egy tehervonat ütközött hátulról egy személyvonatnak, amelynek három vagonja kisiklott. A balesetben a halálos áldozatokon kívül mintegy 30-an megsérültek, több embert kórházba szállítottak. A balesetukát még vizsgálják. A tragédia szinte pontosan egy évvel azután történt, hogy tavaly júniusban, szintén Indiában három vonat összeütközésekor csak nem 300 ember halt meg. 22-en megsérültek egy buszbalesetben Izlandon, a jármű cseh turistákat szállított, amikor hirtelen lefordult az útról, majd felborult. A sérültek közül 5 embert helikopterrel kellett kórházba szállítani, 2 ember lélegeztetőgépre került. Az orvosok szerint egyikük sincs közvetlen életveszélyben. Halálos áldozat nem volt. A baleset pontos oka egyelőre ismeretlen. A rendőrség csak annyit közölt, hogy a buszvezetője elvesztette uralmát a jármű felett.
A hatóságok az ügyben vizsgálatot indítottak. Újabb halálos áldozata van a Görögországot sújtó hőhullámnak. Hétfőn a rendőrség közölte, hogy egy újabb turista holttestét találták meg egy szigeten. Az elmúlt két hétben számos nyaraló vesztette életét a hőség miatt. Michael Mosley neves brit média személyiséget június 9-én találták holtan Szümi-szigetén. Ő szintén túrázni indult a hőségben, azonban nem tért vissza onnan. Rajtuk kívül még négy halálos áldozatról és két eltűntről lehet tudni Görögország szerte. A meteorológusok a jövő hétre várják az enyhülést. Itthon nem csak forróság várható a napokban, hanem nagyon erős lesz az UVB-sugárzás is. A szakemberek azt javasolják, hogy fényvédőkrém nélkül senki se töltsön hosszabb időt a szabadban. 28 fokot mutatott a hőmérő Debrecenben. Sokan beszélgettek a szabadban és élvezték a napsugarakat a parkokban a padokon ülve. Néhányan a szökőkút vizének hőmérsékletét is megvizsgálták. Bár a következő napokban még ennél is melegebb lesz, már most nagyon erős az UVB-sugárzás, ami károsíthatja az emberi szervezetet. Mindig hosszú jut leszek, ha lehet. Mert én olyan vagyok, mint a hófehérke, és pillanatok alatt megég a bőröm. Minden bőrtípusra másként hatnak a napsugarak. Bírom, mert nekem a bőröm az elég jó bírja, csak az arcom nem, meg az orrom. Az biztos, hogy ezt mindig kenni kell, mert azt már érzem, hogy valami ott azt megégeti, hogyha sokat vagyok. Van, aki a védekezés legegyszerűbb formáját választja, és délelőtt 11 és délután 15 óra között inkább nem megy ki a szabadba. A lakásban lehúzom a redőnyt, és nem nagyon mászkálok. Most is csak egy fél órára jöttem a városba, és otthon tartózkodok. Ahogy emelkedik a levegő hőmérséklete, egyre többen mennek ki a strandokra, ahol még jobban kell ügyelni a fényvédelemre, mert a test még nagyobb felülete van kitéve a sugárzásnak. Takács András mindig ad csapkát a kislányaira a védekezés első lépéseként. Sok naptejet használunk, bekenjük őket mindig, meg amikor a legmelegebb van, akkor nem jövünk még ki. Gyulladás csökkentő, egy kis aloe vera. A tűzőnapon pillanatok alatt leéghet a bőr, ahogy ennek a kaposvári nőnek a vállán is látszik, akit éppen a kozmetikus látott el jó tanácsokkal, hogy mivel enyhítheti a bőrpírt és hogyan lehet megelőzni a kialakulását. A bőrünknek alapvetően van egy fényvédelme, ami 10 és 20 percet jelent. Ezek a fényvédők, amik kint vannak kereskedelmi forgalomban, és rajtuk van a szám, ezek a számok arányszámok, hogy ezt a saját fényvédelmünket hányszorosára hosszabbítja meg. Tehát a 30 faktoros fényvédővel plusz 30 percig vagyunk védettek, az 50 faktorossal pedig plusz 50 percig. A mester kozmetikus mellett a bőrgyógyász szakorvos is azt javasolja, hogy az év minden napján használjunk fényvédőt, a melegebb napokon pedig kenjük újra a krémeket másfél-két óránként. Amikor jönnek az első melegebb napok, amikor az UV-sugárzási index legalább 5-6-os vagy a fölé emelkedik, akkor legalább 30 faktoros fényvédőt ajánlok. A meteorológiai szolgálat kedre figyelmeztetést is kiadott a nagyon erős UVB-sugárzás miatt. Korán kezdődik idén a dinnye szezon, akár már napokon belül megjelenhet a boltokban a hazai görög dinnye. A termelők szerint idén nagy mennyiségben és kiváló minőségben lesz elérhető az itthon termett gyümölcs. Minden eddiginél korábban kezdődik idén a dinnye szezon. Egyelőre még csak kevés helyen kapható hazai termés, de vannak kisebb üzletek, ahol már meg lehet kóstolni. A magyar dinnye az, amit igazán várunk, hát ez még ilyen bemelegítés. Egy pár napot kell még várni, és már is ér a termés. Erről a Békésvár megyei dinnyeföldről napokon belül az üzletekbe kerülnek a lédús hazai dinnyék. Moknács György őstermelő szerint idén az időjárás kedvez a dinnyének, így kiváló minőségű gyümölcsöt fogyaszthatnak majd a vásárlók. Az időjárási előjelre jelzések alapján, mivel a jó időt mondanak, utána folyamatosan tudunk természedni, és az élettermésünket kivinni a piacra a vevők elé. A termelők előrejelzései szerint június 25-től már jelentős mennyiségben kerül piacra a hazai görög dinnye, július 1-től pedig már az üzletláncokban is ezek közül lehet válogatni.
2022 óta folyamatosan bővül a görögdinnye termőterülete, így már 3300 hektáron érik a hazai mézédes. Békésvár megyében 120, a Nyírségben pedig 300 hektárral nőtt a termőföld, ezért várhatóan exportra is jut. A megtermelt dinnye harmadát értékesítik majd Németország és a V4-es országok kereskedőinek. A termesztés technológiánk olyan szintű, mint a görög, olasz vagy a spanyol. Viszont a Magyarországon termelt görögdinnye ízletesebb, köszönhető ez a Kárpát-medence időjárásának, az itt termelt görögdinnye savcukor szintje teljesen más. A többlettermelést modern eszközök segítik, amiket részben pályázati forrásból vásároltak meg a gazdák. A támogatások a következő időszakban egy 750 milliárd forint keretösszegű kiírással folytatódnak. Az elmúlt három évben zárult le ugye egy pályázati ciklus. Ebben a pályázati ciklusban már bátrabban mertek, több termelő mert beruházni, és a modern technológiáknak köszönhetően teljesen versenyképesek lettünk ugye a konkurenciával. A hazai dinnyére évről évre egyre nagyobb az igény. Magyarországon görög dinnyéből fejenként 10-12 kg, míg sárga dinnyéből 1,5-2 kg-nyi fogy el egy szezonban. Ismét csatlakozik a magyar rendőrség az Európai Rotpol éves ellenőrzési akciójához. Az egyenruhások június 17-e és 23-a közötti időszakban célzottan az alkohol vagy drog hatása alatt ittas vagy bódult állapotban volán mögé ülő személyeket szűrik ki. Egymás után állították meg a rendőrök az autósokat hétfőn délelőtt Gyulán. Egy lehelést szeretnék önteni, semmi mást. A villámgyors szondáztatások célja, hogy kiszűrjék a forgalomból az ittas vezetőket. A legtöbb autósofőr egyet is ért az óvintézkedésekkel. Én 20 évvel ezelőtt elveszítettem a 20 éves lányomat, egy részeg motoros véget, és ennél többet nem kéne azt hiszem erről mondani, meg 1 millió kilométer van a hátam mögött, amit teherautóval levezettem, és azért nem biztos, hogy hát a kettő együtt megy, az alkohol meg a vezetés. Van, aki szerint viszont túl szigorú a Magyarországon alkalmazott zéró tolerancia szabályozás. Ugyanakkor azt mindenki elismeri, hogy alkoholos befolyás alatt mindenkinek csökken az ítélőképessége. Ha tudja az ember a határa mértéket, ha tényleg csak annyit iszik, ami ebéd után jól esik, akkor én véleményem szerint akár bele is férni, csak nem biztos, hogy Magyarországon ez még kivitelezhető, mert az emberek szeretnek a végletekbe esni. A rendőrség hétfőtől kezdve a következő egy hétben az Európai Közlekedés Rendészeti Akció, azaz a Rotpol részeként az alkohol vagy kábítószer hatása alatt volán mögé ülők kiszűrését célozza. Nem elsősorban a szankcióktól való félelem az, ami fontos lehet ittas vezetés vagy akár drog használata kapcsán is, hanem azt szeretnénk, ha azt tudatosulna minden közlekedőben, hogy ilyenkor mekkora veszélynek teszik ki magukat, utastársaikat és a közlekedőket is. Úgyhogy arra kérünk mindenkit, hogy ha alkoholt fogyasztott, akkor ne üljön autóba. Debrecenben is folyamatos volt a szondáztatás hétfőn délelőtt. Nem lepődtem meg rajta, meg szoktak állítani rendszeresen, itt lakok a környéken, itt is a Monostortály út végén is nagyon sokszor kint állnak a kollégák. A Rotpol ellenőrzési akció összesen 31 országban zajlik összehangolt körülmények között. Debrecenben már délelőtt akadt olyan sofőr, aki fennakadt az ellenőrzésen. Több ittas járművezetőt is intézkedés alá vontak a kollégáim. Itt van olyan, amit már büntetőeljárást indítottunk, illetve közigazgatási eljárást is indítottak a kollégáim. A szabálysértők súlyos bírságra, valamint a jogosítvány elvételére számíthatnak. A különleges közlekedés rendészeti akció vasárnapig tart. A híradó után a Nemzeti Sporthíradóval folytatja Pál Előröd, további híreinket pedig megtalálhatják weboldalunkon a híradó.hu címen.